Kedves hölgyeim, szeretnénk bemutatni önöknek egy olyan lehetőséget, amely most lép be a magyar piacra. A Mary Kay nem újonc a világon. 60 éve sikeresen működik közel 40 országban, köztük Csehországban és Szlovákiában is, ahol jelentős globális sikereket ért el. Nagy örömünkre szolgál, hogy ezt az egyedülálló lehetőséget elhozhatjuk önöknek is, Magyarország minden nőjének. Minden hölgynek, aki úgy dönt, hogy független Mary Kay szépségtanácsadó lesz, ugyanolyan lehetőségei vannak. Kereshet a termékek eladásával és saját csapatot is építhet, amiért a Mary Kay jutalékot fizet neki. Ha visszaemlékszem a kezdetekre, el kell mondanom, nagy bátorság volt részemről, hogy csatlakozzak egy olyan céghez, amely teljesen ismeretlen volt számomra. Másrészt ez egy óriási előny is volt, hiszen én voltam az a személy, aki a Mary Kay alapító tagja volt Csehországban. Én voltam az a nő, aki bárkit megszólíthatott, mert addig a Mary Kayről senki sem hallott még. Ma Magyarországon biztosan nagyon sok nő ismeri már a Mary Kayt. Minden hölgynek, aki úgy dönt, hogy független Mary Kay szépségtanácsadó lesz, ugyanolyan lehetőségei vannak. Kereshet a termékek eladásával és saját csapatot is építhet, amiért a Mary Kay jutalékot fizet neki. Hiszek abban, hogy ahogy én is megpróbáltam 26 évvel ezelőtt, úgy te is úgy döntesz, hogy megpróbálod. Nem bánok semmit, hiszen magabiztos és önálló lettem, anyagilag független és nincs főnököm. A Mary Kay teljes körű szolgáltatást nyújt nekem mindenben. Az én feladatom csak az, hogy a termékek eladásáról gondoskodjam. Néhány évvel ezelőtt találkoztam egy hölggyel, aki megkérdezte tőlem, csinálhatnám ezt veled? Amire én azt mondtam, igen, miért ne, csináljuk ketten. Ma már több ezren vagyunk a csapatunkban, amelynek a neve Winners. Hiszek abban, hogy ti, magyarországi hölgyek, csatlakoztok a csapatunkhoz, és abban, hogy ti, akik ezt ma hallgatjátok, azt mondjátok, miért ne próbáljam meg. Ha megpróbálod, sikeres lehetsz, ha meg sem próbálod, biztosan nem sikerül. Higgyétek el nekem, hogy azok a nők, akik az elején megpróbálják, úgy, ahogy én is tettem annak idején, azok a nők nagyon sikeresek lesznek, mert az egész magyar piac, amely nemrég megnyitotta kapuit, most nyitva áll előttük. Találkozol majd az első ügyfeleddel, egy jövendőbeli szépségápolási tanácsadóval, aki megkérdezi tőled, csinálhatom ezt veled? Aztán lesztek ketten, majd négyen, majd sokan, egy jó kis női közösség. Tetszeni fog nektek, sokkal jobb lesz csapatban dolgozni, és anyagilag is sokkal jövedelmezőbb. Hölgyeim, arra bíztatlak titeket, hogy mondjatok igent erre a lehetőségre. Sosem tudhatjátok, mennyi jót hozhat az életetekbe. És mi a legrosszabb, ami történhet veletek, ha kipróbáljátok? Talán megváltozik az életetek, és boldogok lesztek, ahogy velünk is megtörtént. Kívánom, hogy jól döntsetek. Hiszem, hogy a kollégáim lesztek, és én mindent megteszek majd, hogy helyesen tanítsalak benneteket, hogy végig kísérjelek a kezdeteken, és hogy megmutassam, milyen lehetőségeket kínál a Mary Kay számotokra.